Metabolikus szindróma. So, metabolic syndrome. What is it? So we're going to deal with what is it that constitutes metabolic syndrome. Actually, it's common diseases. Az előadásban tehát éppen erről fogunk majd beszélni, ez egy nagyon elterjedt betegség. But they're common diseases that really come together, that cluster together. És olyan gyakori betegségeknek a halmaza ez tulajdonképpen, amik együtt jelennek meg. And so we'll talk about those and their treatment. Ezekről fogunk majd beszélni, és ezeknek a kezeléséről, hogy hogyan lehet ezeken segíteni, ezeken a problémákon. Hogy jelentkezik ez, hogy korunk első számú népbetegség? Why can we say that this is our number one health problem, health issue in today's world? It's very much a part of the cause of the number one killer in the United States and in Hungary. Ez tulajdonképpen az első számú halálok vagy gyilkos az USA-ban és Magyarországon is ez igaz. That disease is heart disease. Ez pedig a szívbetegségek. És ez hogy jelentkezik? Tehát hogy lehet észrevenni, hogy... And how do we know how these diseases appear? These heart diseases appear? How one can recognize that he has that? Yes, it's the metabolic syndrome. A metabolikus szindróma is signs, symptoms, or laboratory findings that very often are connected with heart disease and other diseases. különböző tüneteket jelent, a különböző értékeknek az összességét jelenti, amik a szívbetegség mögött vannak. I mean, we could name one. Egy konkrét dolgot megemlíthetek. One of those features or signs egyik jellemzője ennek a betegségnek, metabolikus szindrómának, is how long is the circumference of the waist. Az például, hogy mekkora hastkör térfogatunk, így egy szalaggal meg lehet mérni. If it's more than a certain amount, you say the person has that sign. Hogyha egy bizonyos számot, értéket átlép, akkor mondhatjuk, hogy ez már az egyik jele a metabolikus szindrómának. És ez nem feltétlenül a kövérség vagy az elhízás. And it may not necessarily obesity, right? Well, you can have the metabolic syndrome without obesity. A metabolikus szindróma felléphet elhízás nélkül is, tehát nincs jelen ez a probléma. Because there are 4 or 5 signs or features. Mivel összesen 4 vagy 5 jellemzője van ennek a betegségnek. To be officially called metabolic syndrome, you need to have 3. És ahhoz, hogy valakit hivatalosan is valaki a problémáját metabolikus szindrómának nevezhessük, legalább 4-nek kell jelen lennie. 4, right? Yeah, it depends on who you read. Some say out of 5. Valaki 4-et mond, valaki 5-öt. So obesity is very common as a feature of metabolic syndrome. Az elhízás az nagyon gyakori jele a metabolikus szindrómának. You know, I can't tell you I know an exact amount, but I'm going to guess that 70-80% of people with metabolic syndrome will have obesity. But azt lehet mondani talán a metabolikus szindrómában szenvedőknek közül 70% legalább 70%-nál megjelenik az elhízás is. But there are some who are not obese and they still have metabolic. De vannak olyanok is, akik nem kövérek, mégis elmondható róluk, hogy metabolikus szindrómában szenvednek. I mentioned heart disease. Említettem a szívbetegségeket is. Other diseases very closely associated with it are diabetes. Vannak más betegségek is, amik nagyon szorosan kapcsolódnak a metabolikus szindrómához, például a cukorbetegség. Another closely related is kidney disease that results egy másik a vese betegségek, inkább következményként jelennek meg. So a high, if not a majority, a high percentage of the deaths azt lehet mondani, hogy a halál okoknak a többsége are related to metabolic syndrome. Kapcsolatban áll a metabolikus szindrómával. So it's an extremely important concept and ez egy rendkívül fontos
koncepció, and diagnosis to make to get people out of that quick route to death. és ugye ennek a diagnózis azért is fontos, mert ezzel embereket tudunk a halálból kimenteni. Maybe I shouldn't have said quick route. Some people it can take many years, but És still a route. gyorsan is ki lehet embereket menteni ebből az állapotban, nem mindig, néha évekbe telik. Possible features of metabolic syndrome. Metabolikus szindróma 5 lehetséges jele közül None of them are something you feel. egyik sem olyan, amit maga érezhetne. I mentioned the one of how much of a circumference Mondtam is there at the például a waist. haskör térfogatot. Other ones are lab findings. Vannak egyéb jelei a metabolikus szindrómának, ezek laborértékekbe felelhetők. So you don't feel those. Ezeket se érezzük, úgymond. Another one is blood pressure. Egy következő a vérnyomás. And it counts, blood pressure counts as a feature, even at levels that are not terribly high. És olyan vérnyomás értékekről beszélek, amik nem biztos, hogy borzasztóan magasak. They're just a bit up where a little bit more than they should be. Egy picit magasabb, mint ahol lennie kéne. Mit tudunk tenni? What can we do? Yes, the most important cause A legfontosabb ok, is how one eats. hogy valaki hogyan táplálkozik. And there's something extremely important that I'm going to get into in the talk. És van még egy rendkívül fontos dolog, amivel majd az előadásban foglalkozom. Beyond the usual medical points made. És ezek túlmutatnak a hagyományos orvosi megközelítésen. Any regular doctor would say, yes, the person needs to be on a diet with less fat. Ezt minden orvos el fogja mondani, hogy ilyenkor olyan étrendet kell bevezetni, amiben kevesebb a zsír. And be losing some weight. És fontos valamennyi súlytól megszabadulni is. But what I'm going to explain de amiről itt fogok majd beszélni az előadáson jelenlevőknek, is that it's not just less fat, even though that is important. Nem elég az, ha csak kevesebb zsírt fogyasztunk. It's the kind of fat that hanem a zsírnak a típusa is nagyon fontos. Milyen fajta zsírt fogyasztunk? The dangerous fat a veszélyes zsírok is the kind of fat that comes with any food from animals. Azok a zsírok, amik állatokból származnak. And that is not just meat. És itt nem csak a húsról van szó. Or fish. Vagy halról. But also from dairy products. Hanem tejtermékekről is. And eggs. És tojásról. That is far more dangerous. Ezek sokkal veszélyesebbek. Because what plugs the arteries, mert ami az ereket eldugítja, is cholesterol that has been out in the air. Az egy olyan koleszterin, ami a levegővel érintkezett. And has become oxidized. És emiatt oxidálódott. And you can have a diet with no cholesterol in it at all, so then you're not getting oxidized. Lehet olyan étrendünk is, amiben nincs egyáltalán koleszterin, tehát oxidált koleszterin sem, egyáltalán semmi. The only way to get oxidized cholesterol that is toxic and plugs the blood vessels is to eat animal products. Az egyetlen módja annak, hogy ilyen oxidált, vagy ilyen mérgező koleszterint vigyünk be a szervezetünkbe, az állati termékekkel valóság, vagy lehetséges. That is a bit further than the average doctor will explain. Ez egy picit tovább lépünk annál, mint amit egy átlagos orvos is elmondhat nekünk a vizsgálatot. Now, one of the things that I think most doctors would say, and it's very important. Még egy dolog, amit az orvosok elmondanak, és azon nagyon fontos, has to do is the exercise that's needed. Hogy testmozgást kell végezni. Because really it's not just the calories that you eat. Mert nem csak a kalória, a bevett kalória
fat az, and ami blood bennünket elhízottá tesz, vagy az ereket It's eldugítja, that the amount one's eating is not being burned up. hanem az a baj, hogy az a mennyiség, amit elfogyasztunk, azt nem égetjük If el. we burn it up in exercise, Hogyha azt elégetnénk testmozgás által, there is no problem, nem especially lenne probléma. if there is no cholesterol in the diet. Különösképpen, ha nem is viszünk be koleszterint az So, étrendbe. of course, the way to burn it up is exercise. És persze ennek a módja, hogy elégessük ezt a kalóriát, éppen a testmozgás.